szemtanúk szerint három feketébe öltözött csuklyás fegyveres férfi tört be a párizsi Charlie Hebdo nevű lap szerkesztőségébe helyi idő szerint 11:30-kor. Kettőjüknél kalasnyikov gépfegyver, harmadik társuknál vadászpuska volt, amelyekkel azonnal az emberekre támadtak. Először a földszinten nyitottak tüzet, majd az emeletre is fölmentek. Szemtanúk szerint a franciául folyékonyan beszélő támadók nevükön szólították azokat az újságírókat, akiket aztán kivégeztek. A merénylők azt ordították, hogy megbosszuljuk a prófétát. Ezzel azokra a karikatúrákra utalhattak, amelyeket az újság közölt Mohamedről. A Telegráf értesülése szerint a terroristák az utcán azt kiabálták, hogy alkaidások, és megkérték a járókelőket, hogy ezt később mondják is el a sajtónak. Ezen az internetre feltöltött amatőr felvételen jól látszik, hogy a menekülő támadók kiszállnak autójukból, és közvetlen közelről fejbe lőnek egy sebesült rendőrt. Ilyen súlyos terrortámadás a II. Világháború óta nem történt Franciaországban. Júli? Borzasztó. Azt tudjátok, hogy az egyik rendőr az muszlim volt, akit lelőttek, tehát már csak ez is ellentmond annak, amiről az imént itt véletlenül szó esett, hogy most akkor milyen kultúrából érkeztek azok az emberek, akik ezt megtették. Én azt gondolom, hogy ők egyszerűen semmi mások, mint gyilkosok. Terroristák és gyilkosok. Nagyon sértő számodra az a gondolat, hogy ez a muszlim rendőr lehetett az, aki információkat adott a terroristáknak arról, hogy mikor van szerkesztőségi értekezlet, mikor vannak együtt, elképzelhető, és hogyan lehet bejutni. Handig, és azért lőtték le, hogy aztán nem mesélhesse ezt el. Elképzelhető minden. De csak tovább gondolom. Ez a hír az interneten volt biztos, tehát ilyen hiteles a nem, a és megtörténhet, de ez nem függ össze avval, hogy muszlim volt. Nem függ össze, hogy muszlim volt vagy sem, csak azt akarom mondani, hogy itt minden összekeveredik, és hogy igazából az embernek az jut eszébe, mert mindenki saját magára gondol ugye ilyenkor, hogy mostantól kezdve egyik mi sem lehet biztonságban, ez bármikor, bárhol megtörténhet, és hogy éppen ez a nagyon... Magyarországon. Nem tudom, hogy Magyarországon, de szoktál te is utazni, én is szoktam hát, utazni külföldön az ember, bevásárlóközpontban. Hogy emlékeztessek arra, még egy mondatot bocsánat, csak akarnék bocsánat. Mondani, hogy az nagyon fontosnak tartom, ami tegnap elhangzott több helyen is, meg tegnap előtt, hogy ugye ma péntek van, hogy a sajtószabadság ellen történt itt ez az óriási merénylet, és hogy ebből aztán tovább nyilvánvalóan gyűrűzik sok minden egyéb. Hát amit most hallottunk, hogy itt most már ezek a terroristák valamilyen egyéb akcióba is belekezdtek, valaki azt jósolja, hogy ennek még nagyon sok újabb és újabb eseménye lesz, amire fel kell készülni, vagy fel kéne készülni. Úgyhogy szóval ugyanazt nem tudom. Sajnos szerintem ez nem a sajtószabadság ellen működött. Mert, hát is. Mert máskor meg bemennek zsinagógába, és ott lövöldöznek, megint máskor meg embereket összekésélnek az utcán, szóval sajnos. És persze muszlimokat is megölnek, sőt tömegesen ölnek meg muszlimokat, ezek a terroristák azért, mert úgy gondolják, hogy minél nagyobb a félelem a muszlimok között, annál többen át fognak állni erre a muszlimok erre a radikális ágára, és ez még be is következhet. Úgyhogy szerintem itt egy ilyen vallási problémáról. Mi a terv? Kulturális Én azt szeretném csak mondani, hogy senki ne ringassa magát abba az államba, hogy ez nem történhet meg nálunk. Hát persze. Hány évvel ezelőtt robbantottak föl Felihegy felé tartó buszt, amely orosz emigránsokat vitt, hogy innen utazzanak ki Izraelbe. 20-valahány évről beszélünk. Igen. Talán halálos áldozata is volt, de biztos, hogy sérült volt rendőr, abba biztos vagyok. És most 100%-os biztonsággal állítatom, hogy legalább 5-en szaladgálnak Magyarországon fegyverrel készen arra, hogyha megkapják a jelet, akkor tudják, mit kell tenniük. Ez biztos, ez 100%. Nem, pár évvel ezelőtt Bulgáriába, ugyanaz, mint Magyarország, a repülőtéren robbantottak hatalmasat. Nem, semennyire nem vagyunk Párizstól, semennyire. Akkor azt mondjátok meg, hogy mit kéne tenni? Igen, akkor az a válasz, hogy akkor féljünk? Tehát de akkor mi a jobban, reakció? Nem, mert ha elkezdünk félni, akkor nyertek. Megy tovább az élet, ha valamit felrobbantanak, azonnal visszaépítjük, és menni kell tovább az életbe, és harcolni ezeklen, és megölni jó, a terroristákat, de ez alap, nem egy harc, az alap, egy az alap problémáról azért legalább néhány mondatot. Háború után vagyunk, óriási emberveszteségek, szükség van a munkaerőre, a Renault gyárban megbízható, olcsó bérű arabok dolgoznak, Marokkóból, Algériából és az egyéb gyarmati területekről.
aztán a második és harmadik generáció már nem kap munkát, beszorul a lakótelepekre. Én jártam, elvittek engem Párizsban ezekre a lakótelepekre. Békásmegyer 2, Békásmegyer 3. Azok a gyerekek, a fiam, meg a lányom egy-két évet Békásmegyer járt iskolába, aztán bevittük őket a belvárosba. Az osztálytársak közül majdnem mindegyik börtönt járt meg, és kábítószerezik. Úgyhogy maradjunk abban, hogy itt egy speciális probléma, és akkor még nem beszéltünk a németországi muzulmánokról, és még nem beszéltünk az angolokról. Svédek. Svédek. Egészen elképesztő. És nem mind muzulmán, még egyszer mondom. Igen, de hogyha ők, ezek a két elkövető, akik a hírek szerint már Párizsban, Franciaországban születtek, ők francia állampolgárok, hogyha ők francia állampolgároknak éreznék magukat elsősorban, akkor ez nem valószínű, akkor valószínűleg ez nem történt volna meg, nem? De egyáltalán nem érzik magukat. Nem ez a mi felelősségünk is? Vannak olyan kultúrák, amit egyszerűen nem hajlandóak integrálódni, lássuk be. Tehát például a Berlinben mászkálsz, akkor azt látod, hogy a török nők 95% ebben a ilyen furcsa, nem csador ez, hanem ilyen furcsa. Hogyha meg elmész Isztambulba, ott meg nem. Tehát, hogy elmegy Németországba, és olyan frusztráció tömeg éri őt, ugye, hogy demonstrálnia kell, hogy ő nem oda tartozik. Egyébként én ismerek olyan magyar 56-ost, aki ott él már nem 1000 éve Németországban, és utálja a németeket. Utálja effektív, de a gyereke az már nem utálja. Most viszont a muszlim, az iszlámba pedig a harmadik, negyedik generációs gyerekek mennek vissza, és lesznek ilyen radikálisak. Úgyhogy azért mondom, hogy ez kulturális különbség. Aki ezzel nem néz szembe, szerintem egy apróságot szeretnék csak megemlíteni. Miami-ban egy ismerős házas bemutatta a hirdetést. Azt mondja, angolul tudó pincért keresünk. Persze. Ugye spanyolul angolul is tudó pincért keresünk Amerikában. Na de az azt jelenti, hogy az májember egyébként, tehát azért, mert ki van írva, hogy tudunk spanyolul. Mert hát spanyolul beszélnek, persze, kubaiak meg venezuelaiak meg, tudom én. Na, nézzük a következőt.